felnőttek, gyerekek, hogy részei legyenek a lakodalomnak. A gyerekek ugyanúgy kivették a részüket az előkészületekből is, akár a felnőttek. Nagy élményt jelentek számukra a titokzatos szertartások, változó szereplők, cifraszövegek, dalok, táncok, sírás, kacagás, illetlenkedések, bolondozás, forgataga, érdekessége. Ezeket az élményeket feldolgozva teremtették meg maguknak a gyermekek saját lakodalmukat. Kóstolót kaphattak a hőn átjutott felnőttek világából, részesei lehettek a varázsnak, amit annyiszor láttak már. Játsszuk lakodalmat! Játsszuk! Nem nagyasszonyunk, se vőlegényünk. Majd én leszek a vőlegény. Hát én jól leszek nagyasszony? Én a Berát választom. Ti legyetek nyoszójólák. Hát itt van rengele? Antanténusz, Szórakaténusz. Ám nem. Legyetek boldogok. Na, jól leszek akkor? Nagyon! Én meg leszek a műszer, és meghívok mindenkit a lakodalomba. Eljöttök? Igen! Mint ahogy a való életben is, megvan minden lakodalomnak a maga eseménysora és szereplői, így a gyerekek játékában is megtalálható mindez. Külön személyek, a zenészek, a bőfély, a pap és a szakács. Összeszedték a lakodalmashoz kellő eszközöket. A bőfének botot adtak, szalagos kalapot a fejére, a mennyasszonynak fájtat kerítettek, vagy kendőt, amit ráteríthettek, és virágot is adtak neki. A vőlegénye mellé került, fejére pedig kalap. A tehették népviseletben játszották el a játékot, de legtöbbször csak az ünnepi ruha került elő a szekrényből. Fontosak voltak ezek az eszközök, hiszen ezek tették a játékot valósághűvé, részé voltak az átváltozásnak. No, tiéd lehet ez a szép mennyasszony, ha válaszolt 3 kérdésemre. Válaszolja? Az első kérdésem. Egy asszonynak nagy kalapja, ezren is laknak alatta. Mi az? Má! Helyes! Halljon a második kérdés! A második kérdés nehezebb lesz. Volt hátán volt, de tű benne sosem volt. Mi az? Káposzta! A harmadik kérdésem. Orra van, de nem szagol, nyelve van, de nem beszél. Mi az?
keszkenő, nálam van a keszkenő, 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 én azt vissza nem